Na, gyors kis autószerelés. Pótféklámpát kell cserélnünk, mert nem ég. Ezt meg is mutatom. És nem lesz egy nehéz dolog kicserélni. Szóval álljunk neki. Na, ahogy látjátok, itt van 2 csavar ezen a részen. Ez a 2, meg a másik oldalt ugyanúgy 2 csavar, azt kell leszedni, és utána van még pár patent. És utána aztán jön a felső kis fekete borítás. És most, hogy ez megvan, kell a csavarhúzó, ezt lehajtjuk, és szépen óvatosan így kell feszíteni a patentoknál. Hát ennek nem volt jó hangja. Hát látszik, hogy azért el van törve. Ott is el van törve, meg itt a teteje is. Aztán lehet, hogy itt vizet kapott, vagy nem tudom most. Itt az új. Nem tudom, szerintem ott van Made in Poland. Rossz nem lehet. Próbáljuk meg. Egyelőre most csak így félőjük. Ja, ez működik. Na, sikerült fixálni a pedált, most már van pótféklámpa is. Ez a szerelés sikeres volt, és akkor térjük vissza a Simpsonokhoz.